climb on my way on this broken road. Potholes like craters, they swallow you till you're deep in the 2016. július 17-e van, ha jól gondolom, itt vagyunk az Ikarus csarnokban, a drónklubban, és most indul délután 5 óra környékén fog elindulni az FPV időmérő verseny. Magyarország első lett pályáján versenyezhet az, aki ma idejön. Tényleg nagy-nagy köszönet a pilótáknak, akik jöttek tegnap és segítettek nekünk, és ma nagy örömmel röpködnek, tehát már alig várják, hogy besötétedjen, és tényleg megismételjük a tegnapi tesztet élesben. Nagyon jónak találom, rendkívül izgalmasnak, az ívek azok nagyon jók, és amiatt izgalmas a pálya, mert veszélyes is egyben, ugyanis betonnal van az egész körülvéve. Ennek ellenére azért nagyon jól lehet menni rajta, mert az íveket úgy rakták le, hogy egy kezdőpilóta számára is ideális legyen. Moha vagyok. Eszem, iszom, asszimilálódom. Pihengetek, udvarolok, itt simogatózom. Aszfalton már versenyeztünk. Ez annyiban különbözik, hogy érdekesebb. Ki van világítva, ledek, kapuk, zászlók, minden van. Elkezdett nagyon érdekelni ez a drónos téma, és az apukám kölcsönkérte az egyik barátjától egy drónt, és azzal elkezdtem gyakorolni. Olyan sokat szoktam vele játszani. Különbség igazából a ledes kapukban van, tehát ez az, ami még nem volt. Nagyrészt szabadtéren zajlottak eddig a versenyek. Csarnokversenyben ki lehet használni a szürkületet, amikor is a ledes kapuk rettentő jól mutatnak. Gyakorlatilag azok mutatják az útvonalat. Szabadtéren ez ugye nem megvalósítható nappal. Egy kamerát mozgatunk a pálya felett, és alul pedig aki a gokárdot vezeti, az FPV kamerán keresztül, illetve ugye monitoron keresztül tudja nézni a pályát, és akkor így kell neki ezt az akadálypályát bejárnia. Én korábban kb. 2 éve a 450-es kategóriával kezdtem, tehát ez egy kicsit nagyobb gép. Aztán itt a többiek által jól ismert Durma páros megfertőzött ezzel az FPV-vel, és azóta egy olyan 3-4 hónapja elkapott ez a hév, és próbálom ezt gyakorolni. Van félelmet? Tehát mondjuk, ahogy végignézed, hogy... Hogyne. Olyan druk van bennem, életemben nem repültem ilyen szilárd talajon, tehát hogyha leesik magasról, akkor összetörik, ez a druk is benne van, meg hát az, hogy ilyet még nem csináltam. A második koptert nyerted meg idén 2 különböző rendezvényen. Hogy van ez? Hát szerencse szerintem csak. Úgy jöttél ide, hogy nyerni fogsz? Nyerni akarok, inkább úgy jöttem. A teljes terhelhetősége közel 50 kg, amit teherbírásnak nevezünk, az én fogalmaim szerint, amikor egy motor megáll, még tovább tud repülni. Tehát a biztonságos, az 9 kg nála. 21-22 kg-ot fel tud emelni egyébként. Árut szállít 2 telephely között rendes engedéllyel. Egy gyárnak 2 telephelye között, hogy ne kelljen megkerülni egy járhatatlan helyet, mert így kb. 1 kilométer a távolság, így át lehet vinni, ilyen apróbb alkatrészek érkeznek folyamatosan, akkor ez beviszi a gyárba.